Üdvözlök mindenkit! Október vége van, szép napos időnk van. Eljött az ideje, hogy a hagymát és a fokhagymát földbe ültessük. Szeretném megmutatni, hogy én hogy szoktam csinálni. Ugye én egy deszkát használok, és ezen lépkedek. Így nem taposom össze a földet, nem tömörítem össze. És ez még másban is segít, méghozzá abban, hogy mikor kiúzom a sorokat, akkor egyenes fog lenni a sor, szebbet fog mutatni a kertben, valamint ez meg fogja adni a sortávolságot is a sorok között. Tehát mikor végeztem ezzel a sorral, ugye belerakom a hagymát, a fokhagymát, és utána egyszerűen csak átfordítom, és itt fog lenni a következő sorom. Ugye számunkra, vagyis hát számomra az a fontos, ugye, hogy a kapa beférjen, tehát ne kelljen 4 kézláb vagy kézzel parét kiszedni a sorok közül, így kényelmesen elfér a kapa, nem kell idegeskedni azon, hogy megvágjuk a növényt. Ami nagyon fontos még, ugye, hogy hogyan kerül a dugvány maga a földbe. Minden dugványnak van egy úgymond alja, ahol a gyökérzet fog kifejlődni, és van egy úgymond teteje, ahol ki fog hajtani maga a növény. Ugye mikor a földbe tesszük, akkor próbáljuk a gyökérzet részét nyilván ugye alulra rakni. Kicsit belenyomjuk a földbe, hogy stabilan ott maradjon. Ugye így ott fog maradni akkor is, mikor betemetjük, tehát nem fogja a föld elnyomni. Az első sor vöröshagyma a földbe került. Az ideális távolság a hagymák között körülbelül 10 centi lenne. Ugye akkor én miért ültetem sűrűbbre? Nagyon egyszerű, mert amíg kicsik, fiatalok, addig nem nyomják el egymást, nem veszik el egymástól a tápanyagot. Ellenben tavasszal ezekből zöld hagyma lesz ugyebár, és tavasszal én minden másodikat ki fogom húzni. Tehát akkor meg fog lenni az ideális távolság a növények között. Ugye, tehát aki szereti a zöld hagymát, az nyugodtan ültesse sűrűbbre a hagymát ősszel. Nagyon fontos, hogy a fokhagymák mielőtt a földbe kerülnek, kiválogassuk a megfelelőeket. Ugye mit értek ez alatt? Ugye én méret szerint szoktam szétválogatni őket. Ugye nyilván nem a kicsiket fogom a földbe elrakni, mert akkor a termés is kisebb fog lenni, hanem szétválogatom a nagyobbakat. Ugye ez itt egy nagyobb gerezd, nagyon egyszerű, csak széttépjük, szétszedjük. Némelyik nehezen adja meg magát, némelyikkel meg kell szenvedni. Ugye is látszik, hogy szép nagy gerezdekből áll az egész. Ugye nagyon fontos még az is, hogy megbízható forrásból szerezzük be a magnak szánt fokhagymánkat. Nem javaslom, hogy a bolti kínai fokhagymát ültessük el, inkább keressünk valakit, mindenkinek van egy olyan ismerőse, aki ilyesmivel foglalkozik, inkább vegyünk tőle, és jobbik esetben meg fogja engedni, hogy válogassunk a fokhagymák között, és próbáljuk a nagyobb fejeket kiválogatni, ugye, mivel így jobb termés is várható. Én idén körülbelül ugye ezt a kupacot fogom elültetni, elgyugatni a földbe. Hát ez olyan 4 kg körül van. Körülbelül 3 évvel kezdtem, akkor 1 kilót vettem én is a piacon, és idén 16 kiló termett, tehát évről évre szaporodik. És ugyanúgy még, mikor a nagyobb gerezdeket szedjük szét, ott is általában a közepük már kisebbek lesznek, tehát ugyanúgy ott is válogassuk szét, amelyik kisebb, azt külön tesszük. Ugye ez fog bekerülni a konyhára, saját felhasználásra, a nagyobb gerezdek pedig mennek a földbe. A fokhagymának is van egy alja és egy teteje, az alján fognak a gyökerek kifejlődni, a tetején pedig nyilván a friss hajtások. Itt is próbáljuk azt, hogy a gyökérzet, tehát az alja legyen alul, ahol a gyökérzet fog kifejlődni.
Ugye, és körülbelül olyan 10 centis távolságra ültessük egymástól a fokhagymákat. Köszönöm szépen a figyelmet, további tartalomért iratkozz fel a csatornámra, kertészkedjünk okosan!